Féktelen szív. Szia, Yaman! Mondd csak, mit csinálsz itt? Anyukámat kísértem el pár kisebb vizsgálatra. Értem. Láttam nemrég az aktáját Serhan úrnál. Remélem, hogy jól van. Most ment be az MRI-re. Utána van még pár kisebb vizsgálat. Remélem, hogy semmit sem találnak a végén. Bízzunk benne, de az MRI-t kikapcsolták. Meghibásodott a generátor tegnap, amikor elment az áram. Mindegyik kép rossz, ezért lemondtuk az időpontokat. Megjavíthatták. Szia, Tuba! Jó napot! Ez is kész van. Estére megvannak az eredmények, menjünk. Anya, az MRI elromlott. Tuba most mondta. Minden időpontot lemondtak. Akkor hogy vizsgáltak meg téged? Hogy vizsgáltak meg? Fiam, ha elromlik egy gép, azonnal megjavítják. Ez egy kórház. Nem hagyhatjuk, hogy a gépek nem működjenek. Mi bajod van? Meghazudtolsz? Na gyere, megyünk a cukrászdába és a virágoshoz. Nagyon sok a dolgunk. Induljunk. Ó, Neslihan. Ó, Neslihan. Ó. Gyere be, Yaman, ülj le. Legközelebb kérlek kopogj. Ez egy kórház. Lehet, hogy épp megbeszélésem van. Iszol valamit? Nem. Nem kérek, kösz. Azért jöttem, hogy megtudjam, mit titkoltok anyámmal. Ezt most nem értem. Nem titkolunk semmit. Amint látod, éppen az irodámban dolgozom. Láttalak titeket beszélgetni. Sokszor beszélek édesanyáddal. Nem már, Serhan. Te nem már, Yaman. Láttam, hogy bejöttetek. Megkérdeztem, hogy tudok-e segíteni. Csak ennyi. Megkérdeztem. Semmi több. Ti ketten nem kérnétek segítséget egymástól. Normál körülmények között. Akkor mi történt? Mi változott? Most már barátok vagytok? Most se vagyunk barátok. A történtek után úgy döntöttünk, elfelejtjük a múltat. Ennyi. Ha az aktájára célzol, gondoltam, hogy megnézem, mi lett az eredmény. Ha nincs más, akkor... Miért kellene? Orvos vagy? Még nincsenek eredmények. Figyelj, Serhan. Utoljára kérdezem. Nyugodtan. Ti ketten titkolóztok. Itt érzem. Mit titkoltok anyával? Nem lehet. Mit jelent ez? Mit jelent ez? Yaman, kérlek, ne kérdezd. Hagyd ezt a témát. Hogyan hagyhatnám? Ő az anyám. Jogom van tudni, hogy mi van vele. Megígértem édesanyádnak, hogy nem mondom el senkinek. Szóval nem mondod. Tudd meg, hogy addig nem fogok leállni, ameddig meg nem tudom az igazságot anyáról. Figyelj, lángba borítok mindent. Úgyhogy mondd el. Kérlek szépen. Anyukád beteg. Nagyon beteg.
Sajnos agydaganat. Súlyos. Nem. Ez hülyeség. Bárcsak. Bárcsak, Yaman, bárcsak ostobaságokat beszélnék, bárcsak kitaláltam volna. Bárcsak az egész egy játék lenne, amit én találtam ki. De az igazat mondom. Ezért ilyen furcsa mostanában. Nem akarta elmondani. Az apám... Az apám majd meggyógyítja őt. Van rá egy gyógymód. A műtét esélye csak 1%. Gyógyszerrel nem gyógyítható. Sajnálom, Yaman Ali. Nem. Anyu nem hal meg. Nem lehet. Yaman, hagyd! Hova mész? Anyu. Lányom. Neslihan. Anya. Lányom. Anya. Gyönyörű anyám. Gyönyörű anyám. Nagyon hiányoztál. Eljöttem, érted? Gyere velem. Apád, Edzse, már várnak rád. Nem mehetek. Még nem. Szükségem van egy kis időre, anya. Ne csináld, ne nézz így rám szomorúan. Tudod, hogy fáj nekem, ezt ne nézz így, kérlek. Kérlek, ne. Elmegyek. Ígérem, hogy veled megyek, anya. Yaman, ne! Yaman, várj! Rendben, akkor majd hívlak. Rendben. Anya, Drágám, adj pár napot. Szükségem van pár napra. Utána jövök. Csak el kell rendezek néhány dolgot a gyerekeim körül. Jövök, ha már biztos vagyok benne, hogy jól vannak. Ígérem, jövök. Hiányzott, hogy mosolyogni lássalak. Nagyon hiányzott. Drága anyukám, lányom, a hiányod sosem múlt el, anya. Miután elmentél, egy nagy űr tátongott bennem. Anya lettem, de nem tudtam betölteni ezt az űrt. Mindig hiányoztál, mindig. Azt mondtad, hogy sose féljek, mert anya mindig itt van. Yaman Ali, várj! Várj! Most, hogy itt vagy, nem félek semmitől, anya. Anyukám. Tuba azt mondta, hogy nem érti.
Yaman azt mondta, hogy egy rutinvizsgálatra mentek. Vérvizsgálatot és MRI-t csináltak anyukádnak. Miért nem tudok ezekről a vizsgálatokról? Aláz, Allahra! Aláz, hagyd abba! Vedd fel! Vedd fel! Mi van anyával? Semmi, ne kezd megint. Ezért van kórházban? Vért vesznek, mert nincs semmi baja, és MRI-t csinálnak, mert unatkozik? Güve, mi van anyával? Honnan tudsz te ezekről? Aha. Tuba mondott el mindent. Aláz nagyon zaklatott volt. Güve, mivel te sem mondasz semmit, ezért felhívtam a testvéremet, Tubát. Oké, most, hogy tisztáztuk. Válaszolnál nekem? Mit rejteget? Nem rejteget semmit. A kivizsgálás folyamatban van, és amint megjönnek az eredmények, többet fogok tudni mondani. Még nem tudok semmit. És mire gyanakszol? Nos, egyes betegségeknek lehetnek hasonló tünetei. Mit tehetünk ilyenkor? Egyenként kizárjuk a betegségek lehetőségeit, és diagnosztizáljuk. Mármint? Mármint az anyádnak neurológiai eredetű a problémája. Még nincs meg az eredmény, ezért nem szóltam neked. Még nem vagyok biztos benne, tudod? Alaz! Alaz! Aláz! Hova mész? Alaz! Alaz, állj meg! Nem, megyek a kórházba. Yaman vele van, nincs egyedül. Oké, de itthon meg nem bírom. Ne beszélj hülyeségeket, nem hagyhatod el a házat! Mennem kell! Mennem kell! Bánom, hogy elmondtam, még nem tudunk semmit. Menjetek be! Egyáltalán nem hiszek neked. Megyek és kiderítem, hogy van az anyám. Értsd már meg, hogy nem mehetsz ki a házból! Elkapnak, mielőtt a kórházba érsz! Aláz! Hová mész? Anyának szüksége van ránk, menjünk! Mi? Mi történt? Jól van, Aláz, ha ezt akarod, akkor menjünk együtt! Ászi, nézd! Mindent elintézek. Te maradj itt! Mondana valaki valamit? Mégis mi történt anyával? Útközben elmondom. Mindenki nyugodjon meg! Nem mentek sehová! Semmi nincs anyátokkal! Menjünk be! Csala, Asi, gyertek! Fiam, ha beteg lenne, és tudnék róla, itthon lennék, a kórházban lennék, senki nem tudná meg. Nem pazarolnám az időt arra, hogy itt veszekedjek veled. Úgyhogy nyugodj meg, és menjünk be. Még várnunk kell. Ha rossz híreket kapunk, ami ne legyen, akkor együtt megyünk oda. Bármi is legyen a büntetés. Rendben? Oké. Gyere! Most menjünk be, különben csipogni fogunk, és jönnek a zsaruk. Hogy tehettél ilyet? Hogy tehettél ilyet? Megígérted, és 1 órát sem bírtál ki. És most mi lesz, hogy elmondtad Alinak? Most mi lesz, hogy tudja, hogy beteg vagyok? Értsd meg, el kellett mondanom. Miért kellett? Miért kellett? Te, aki 1000 Nővérem. dolgban hazudtál már! Nem tudtad magadban tartani? Apa, Megígérted! Megígérted! bocsáss meg, Neslihan. Nem bírtam elviselni a terhet. Megígérted!
Anya. Anya. Nyugi, jól vagyok. Jól vagyok. Ne hazudj nekem. Nem vagy jól. Kérlek, ne hazudj nekem. Ali, Kérlek. figyelj. Nem tudok nélküled élni, anya. Ne csináld ezt, kérlek, nem Ali. tudok. Ali, kérlek, ülj le ide. Ülj le. Ülj le, drága. Figyelj rám. Anya, kérlek, mondd el apának, bármi legyen is. Apa Nem. majd kitalál valamit. Ali, figyelj. Kérlek. Nem bírom. Figyelj. Apa biztos tud segíteni. Mondjuk el neki, és majd ő kitalál valamit. Apa meg tud menteni téged. Ali, nincs mit tenni. Nincs mit tenni, csak el kell fogadni, érted? Kérlek, fiam, kérlek. Nem fogadom el. Hogy fogadhatnám el, hogy meghalsz? Nem tudom elfogadni, nem tudom. És te se akard elfogadni, kérlek, hogy tudod ezt elfogadni? Ugyan már, anya, miért titkoltad el ezt előlem? Mert nem bírom elviselni, hogy szenvedsz. Azért nem mondtam el nektek, mert nem akarom, hogy az utolsó napjaimban szomorúak Anya, legyetek. mondd ezt, Nem kérlek, akartam. ne nevezd ezeket utolsó napoknak. Jól van, nem mondom ezt, nem mondom ki. Nem mondom, Nem, csak nyugodj meg, kérlek. kérlek, fiam. Anya, Tudom, hogy kérlek. fáj, kérlek, ne tedd ezt. Ne tedd ezt, kérlek. Jó. Anya. Anya, most találtam rád. Most találtam meg az anyámat. Amikor már azt hittem, hogy minden rendben lesz. Minden rendben lesz. Minden megy tovább. Nem, ezt nem lehet. Anya, figyelj, nélküled nem megy. Figyelj, nélküled nem bírom ki. Nélküled nem bírok élni. Sajnálom, anya, de ez az igazság. Ali, kérlek, sajnálom, nagyon sajnálom. Nem. Ne kérj bocsánatot. Ne kérj tőlem bocsánatot, mert nem tudom elfogadni, hogyan fogadhatnám el a bocsánat kérésedet. Anya, te nem mész sehova. Figyelj rám. Beszélünk apával. Most rögtön beszélünk apával. Ő segít. Nem ma! Ma nem lehet. Nem rontjuk el az ünnepséget. Majd az esküvő után. Megígérem, hogy utána elmondom, de nem ma, Ali. Nem ma. Nem, anya. Hogyan bírnám Meg ki? kell csinálnod, Ali. Nem fogom kibírni. Menni fog. Tudom, hogy nagy terhet teszek rád, de meg kell tenned. Ha te összeomlasz, akkor ők is. Minden össze fog omlani, Ali. Nem. Az esküvő után elmondom. Figyelj, megígérem. Az esküvő után elmondom, csak nem most. Ma ne, kérlek, ma nem beszélhetünk. Ígérd meg, könyörgök, ígérd meg nekem, kérlek, ígérd meg. Ha neurológiai, az az agyban van? Güven, Güven, mondj már valamit! Mi van anya agyában? Várj, megjöttek az eredmények. Mi az? Egészséges. Majdnem belehaltam. Te mondod? ezért most nagy lagzit csapunk, és még másnap is táncolni fogunk. Güven, Pontosan. gyere. Gyerünk, öleljetek meg. Ő vallotta be nekem. Azt mondta, hogy nem az anyám, és örökbe fogadott. Ha tudsz valamit, akkor kérlek, mondd el. Hajdar, nincs mitől félned. Ha tudsz valamit. Ha van benned emberség, akkor beszélsz és segítesz neki.
Nézd, itt vagy bent egyedül. Hogyha vannak rokonaid, akkor nyugodtan... Nem, kisasszony. Én is szerencsétlen vagyok. Nincsenek szüleim. Megváltoztathatod a sorsomat. Iskenderrel elhoztunk téged. Honnan? Emlékszel a címre? Válaszolj neki, kérdezett! Nézd, talán segíthetsz valakinek, akinek Hande tönkretette az életét. Egy öreg házból. Egy házból? És a szüleim otthagytak engem? A Solyszalán kórház ingyenes kezelést nyújtott árváknak és hátrányos helyzetű családoknak. Megtaláltuk a szűrővizsgálatokon a te és a testvére tesztjét, így választott téged. Na tessék, nem lehet, hogy Szerhán is benne volt ebben? Várj egy percet. A testvérem? Van egy testvérem? Igen. Egy fiú. A teszt összeegyeztethető volt Emir Asaféval. A családom eladott minket? Nem. Nem adtak. A családod nagyon szeretett benneteket. Tudtuk, hogy nem adnának oda. Elraboltunk. És mondd, Hajdár, csak engem raboltatok el? Mindkettőtöket. Fiatalabb volt nálad, gyenge és törékeny. Hamar megbetegedett, nem vihettük kórházba. Egy parkban hagytuk. Ez micsoda embertelenség, hazavihettétek volna. Lehet, hogy el se temették. Ezek a feljegyzések. A cím, ahol megtaláltál minket. Meg lehet szerezni őket? Hol találjuk ezeket? Ha tudsz valamit, akkor kérlek, mondd el. Iskendernek volt egy füzete. Abba jegyezte fel. Azt hiszem, még emlékszem a címre. Lehet, hogy még ott laknak. Rendben van. Akkor írd le, majd kiderítjük. Megtaláltuk a családodat. A sorozat média támogatója a Telenovella magazin. Felhívjuk kedves nézőink figyelmét, hogy a következő műsorszámban a nyugalom megzavarására alkalmas tartalom is bemutatásra kerülhet. Egy tacskóját sétáltató férfira támadott egy bull típusú kutya Balassagyarmaton, a kiskutyát szó szerint kivégezte, az agresszív állat, a gazdáját pedig súlyosan megsebesítette, ő kórházba került. Felemelte, próbálta fenntartani, és a kutya viszont kitépte a kezéből. Sokáig üldözték a megvadult kutyát a rendőrök és az állatvédők, végül sikerült befogni, hogy hogyan, elmondjuk este 6-kor a tényekben a TV2-n. Felhívjuk kedves nézőink figyelmét, hogy a következő reklámblokk megtekintése 12 éven aluliaknak nem ajánlott. Hány napot kell még kibírnom? Ali, meg kell ígérned. Csak 2 napra van szükségem. 2-re. 2 nap múlva elviszünk apáddal benneteket valahová, és elmondom. Anya, én félek. Lehet, hogy már késő lesz. Mi lesz késő? Erre nincs gyógyír. Ezt el kell fogadnod. Nem tudom elfogadni. Erre gondolni se akarok. Ígérd meg nekem. Ígérd meg, hogy harcolni fogsz. Megígérem. Megteszek mindent. De szeretném jól érezni magam a testvéred esküvőjén, kérlek. Kérlek, senki ne tudja meg. 2 nap múlva mindenkivel beszélek, megígérem, jó? 2 nap. 2 nap.
Tudom, hogy az én anyukám úgyis legyőzi ezt. Menjünk. Menjünk. Anya! Itt van anya! Anya! Mi történik? Annyira féltem, hogy beteg vagy. Semmi bajom. Anya, örülünk. Örülünk, hogy minden rendben van. Hát persze, hogy minden rendben van. Hogyha beteg lennél, abba belehalnék. Miket beszélsz, csalá? De ha történne veled valami, akkor mi összeomlanánk, úgyhogy ne légy beteg. Ne légy nevetséges. Nem történik semmi. Na gyere csak ide. Nagyon megijedtünk. Jól van, ne aggódj, ne aggódjatok. Gyere. Gyertek, menjünk. Igazán köszönöm, hogy megijesztetted a gyerekeket, drága férjem. Nem akartam elmondani. De annyira erőszakoskodtak, hogy muszáj volt. Így együtt aggódtunk. Akkor menjünk. Gyere, anya. Jól vagyok, nincs miért aggódni. Tessék, itt vannak az eredmények. Az őröm is tanúsíthatja. Igen, és amikor anya boldogan mondta, én elérzékenyültem. Pont ahogy most is. Nem már, 1000 dolgunk van, fiam, igaz? Ugye? Ma este megkérjük ezt a lányt. Te menj, és gondoskodj a tortáról, én pedig megrendelem a virágokat. Szükségem lenne gyűrűkre, adjátok csak ide, nehogy elfelejtsem, veszünk gyűrűket, szükségem van a méretetekre. Család, te megcsinálod Ászi haját és sminkét. Te meg borotválkozz meg rendesen, kisfiam. Mutasd csak, itt vágasd rövidebbre a hajad, jó? Na gyerünk, menjünk! Gyerünk! Gyere velem! Gyere! Mire vársz még? Hozd a tortát! Te meg borotválkozz már meg! Annyira megijedtem. A gondolatba, hogy elveszítelek, belehalok. Rájöttem valamire, mindannyiunk támasza vagy. Ha elmennél, káosz lenne. Ne merj elhagyni minket. Ne légy már nevetséges, Güven. Hé! Mi az? Mi van? Felmosok, Bekír! Jaj. Oké, de miért vagy ilyen mérges? Koszos a papucsod. Nem az utcáról, a konyhából jövök. A konyhában nem takarítottam. Áj, Allah. Elmász, kérdezhetek? Csak onnan. Innen nem tudom, oda kell mennem. Ó, Bekír, onnan is hallak. Mondjad. A mi büsránk terhes? Bekír, ne kiabálj hangosan ilyeneket. Te mondtad, hogy mondjam? Miért kérded? Ha nem terhes, akkor minek sürgetik az esküvőt? Nem. Neslihan elmondta volna nekünk. Persze. Büsrá megkérné, hogy ne szóljon. Bekír, jó, hogy nem vagy nő. Ó, Allah. A pletykálkodással kikészítenéd a környéket. Pletykálkodni akarsz? Na hát, fejezd be, a lányom nem terhes. Menj a boltba, hozz valami tisztítószert, menj. Üdv itthon. Szia, apa.
Maradj! Ó, lányom, tudod te, mi történt? Mi történt? Ne idegesíts! A húgod terhes. Mi? Ki mondta? Senki. Rájöttem. Ha nem terhes, akkor miért sürgeti Neslihan az esküvőt? Anya, Neslihan beteg. Beteg? Mi baja van? Nagyon komoly. De senki nem tudja. Te se mondd el senkinek, kérlek szépen. Azt hiszem, ez az. Ez a cím, de itt nincs ház. Hogy hívják őket? Osman és Fatma Torun. Mit fogsz csinálni? Mit csinálnék? Megkérdezek valakit. Uram, elnézést! Üdvözlöm! Üdvözöllek. Hadd kérdezzek valamit. Régen volt itt egy ház. Egy házas pár élt itt. Osman és Fatma Torun. Ismeri őket? Ők a régi szomszédaink. Volt egy fiúk és egy lányuk. Ők azok? Igen, sokat keresték a gyerekeiket. Fatma reggelig könnyeket hullatott az ablak előtt. Osman a reggeli és az esti ima között járta az utcákat, és kereste a gyerekeket, de sehol nem találta őket. Tudják, hogy hová költöztek? Lehet, hogy én vagyok a lányuk. Hasonlít Fatmára. Hol lehetnek? Tudják a címüket? 1 évvel az eltűnésetek után jöttek a hírek. Látták valahol a fiút. Fatma és Osman fogtak egy autót és útnak indultak. Azt mondták, közlekedési baleset történt és meghaltak. Nagyon köszönjük. Ne szomorkodj, nem biztos, hogy ők azok. A házuk csak úgy elrohadt. De én bementem, mielőtt lerombolták, és elhoztam néhány holmiukat. Azért, hogy odaadhassam a gyermekeiknek, ha egyszer eljönnének. Gyere, menjünk haza! Allahra, persze. Hadd segítsek önnek. Köszönöm. Az elhunytak nagyon jó emberek voltak. Olyanok voltak, mint a gyermekeink. Nem volt senkink, így ők lettek a mi gyerekeink. Amikor elvesztették a gyerekeiket, mindketten összeomlottak. Az életük kárba veszett. Jaj, uram, ne erőltesse meg magát. Kérem, üljön csak le. Nem olyan rég kérdeztem a drága feleségemet, hogy kidobjuk-e. Nemet mondott, mintha tudta volna, hogy egyszer eljöttök. Ez a szerencsétek. A saját kezével kötötte. Azt mondta, a hidegházban ne fázzanak a gyerekek. Allah áldásával nyugodjon békében. Úgy legyen. Ez az ő fényképük? Derin, semmi baj, ne izgasd fel magad. Jaj, drága hölgyem, ne sírjon, kérem. Ez így nem fog menni. Inkább elmegyünk, hogyha most nem bántjuk meg önöket, rendben? Elvihetjük ezt a dobozt? Persze. Köszönjük, Allah áldja meg önöket, nagyon köszönjük. Allah áldjon meg téged is, gyermekem. Gyere, menjünk. Tessék. Köszönöm. Sziasztok, gyermekeim! Köszönjük. Jöjjetek máskor is. Köszönjük, Bármikor. asszonyom. Nézd, én megértelek. Fáj, és ez nem könnyű. De legalább tudod, hogy van egy testvéred. Megkeressük, rendben? Mostantól lesz családod. Támogathatjátok egymást. Azt sem tudom, hogy hol van. Hogy találjam meg? Lehet, hogy már meg is halt. Jaj, az ég szerelmére ne mondd ezt. Biztosan életben van.
Lehet, hogy egy család gondoskodott róla, és olyan körülmények között nőtt fel, mint te. Nézd, megígérem, együtt megkeressük a bátyádat. De most menjünk el Alaz és Assi esküvőjére. Megígérem, ha kell, 1000-szer is. Megígérem, hogy együtt megkeressük őt. Ne szomorkodj! Kíváncsi voltam, hogy Neslihan miért siet az esküvővel. Még szeretné látni, hogy a fia megházasodik. Allahom, mi lesz a gyerekeivel, olyan fiatal? Anya, ne mondd el senkinek. Senki sem tudja a családjában. Este tartsd magad. Apának nem szabad elmondani, kiszámíthatatlan. Értem, lányom. Ádám! Itt van. Apa, mik ezek? Mi lenne? Magyaró gyümölcslé italok. Sok ember fog jönni este, ez is kevés. Bekír, annyi mindent vettél. Ugyan már, ez alig elég, sokan leszünk. Fogd ezeket, lányom, fogd. Nesze. Lányom, adj vizet, szomja a halok. Megvetted az egész boltot? Güven, drágám, kérlek segíts. Oké, kész is. Miért nézel így rám? Nem tetszik? Mi nem tetszik? Hát én. Megőrültél? Gyönyörű vagy. Köszönöm. Gyönyörködöm benned. Mit csinálsz? Beszéltem Szeldzsukkal, hogy pár héten belül vége lesz a házi őrizetnek. Boldog vagyok. A gyerekek el tudnak menni Nászútra. Mi is menjünk. Mi ketten. Senki más. Egy nászút. Güven. Veled minden egyes perc mézeshetek. Nekem is az, drágám. Persze, hogy az. Gyere, mutatom. Gyere, gyere. Güven. Mutatok neked valamit, semmi Güven. Gyere. Neslihan és Güven Aydin úti terve. És már meg is vettem a jegyeket, elintézve. Innen megyünk Párizsba. Onnan Olaszország. Onnan pedig, ha lesz időnk, meglátjuk, mi lesz Franciaországban, és oda megyünk. És onnan, mivel itt találtam egy jó repjegyet, Spanyolország. Utazunk országról országra, egyikből a másikba beutazzuk az egész világot. Ez a tervem. Mi az? Nem tetszik? Mehetünk máshová. Te döntesz, ha azt mondod, menjünk a pokolba, azonnal veszem a jegyeket. De ne beszélj a gyerekekről. Ne mondd, hogy a gyerekek miatt ne menjünk, mert nem boldogulnak nélkülünk. Nincs kifogás, ez nem érdekel. Tanuljanak meg életben maradni nélkülünk. És nekünk se árt a feltöltődés. Parancsolom, mint a férjed, így döntöttem. Így döntöttem, és azt akarom, hogy ez így is legyen. Csapkodom a kezem, ha asztal lenne, arra csapnék oda. Nagyon béna vagy. Nem jó? Nem nagyon. Bárkivel ordíthatok, de veled nem. Bum! Hang máshonnan. Bang! Felvidítottál. Boldoggá teszel. Figyelj, Güven. Tudod, hogy te vagy a mindenem, ugye? Te is. A mindenem vagy. Nélküled nem vagyok teljes. Maradjunk így. Rendben.
Mondtam Bekirnek, hogy ne tegye oda azt a madzagot. De... Semmi gond. Megoldjuk. Együnk édeset, beszélgessünk édesen. Aha. Miért nem csináltuk nálunk? Azért, mert az az én házam. Házassági engedélyt kérünk, mi megyünk. Ó, oké. Várunk még valakit? Majd én kinyitom, maradj. Apa, jön valaki? Szia, hogy vagy, kislány? Jól, és te? Fogd ezeket is. Rendben. Ugye nem maradtunk rá semmiről? Alig tudtam elkészülni. Mit keresel itt? Meghívtam. Alev már családtag. Gyere csak, gyere, Ján. Óvatosan, óvatosan. Mi ez? Majd később elmondom. Gyere ide, fiam, gyere apádhoz. Hoppá. Jó napot, Elmász asszony! Szia, Gratulálok! Ján. Hogy vagy szívem? Bekir úr, már találkoztunk, de rosszul sikerült. Béküljünk ki! Na. Sziasztok! Jó van. Na jó, Vigyázz! sikerült. Megvan. Hideg lett. Igen, hideg. Tél van, de lesz hidegebb is. Te hogy vagy? Jól. Ti hogy vagytok? Mi jól, hála Allah kegyelmének. Úgy legyen. Úgy legyen. Úgy legyen. Örömmel látom. Köszönöm, Allahnak hála. Allahra, de unatkozom. Nem lehetne, hogy kávézzunk és beszélgessünk? Igen, kezdjük el lassan, Szerhan. Előbb kávé, aztán leánykérés. Ó, ez így van? Dehogy. Nem. Megkéritek a lányt, aztán együtt kávézunk. Én is erre gondoltam. Akkor már is hozok. Oké, nyugalom, nyugodjunk meg, utána nézek. Nézd meg, fiam, nézd csak. Nézd! Mit ír? Igazából mindegy, bármelyik jó. Csinálok kávét, hogy szeretitek? Én feketén kérem cukorral. Cukorral. Feketén kérem. Sok cukorral kérem. Én egy hosszút kérek. Nekem teljesen mindegy. Ne így, srácok, ne így, jó? Hozz csak mindenkinek feketén cukorral, mindenkinek egyformán. Megyek és segítek neked. Tuba, vigyázz Csalával, mert mérget főz. Csak egy keserű kávé, mit sírsz, fiacskám? Hol van a chili paprika? Nézd meg itt. Tegyünk bele sót. Ne tegyünk bele, nagyon felviszi a vérnyomását. Csak egy keveset, nyugi, ne aggódj ezen. Melyik csésze állázé? Ez. Nem ez az. Mondjuk az ott, azt hiszem. Nem, ez, igen, ez lesz az, azt hiszem, ez lesz. Jól van. Adja meg Allah, hogy mindegyik gyerekünk megházasodjon. Úgy legyen. Mit is akarhatna mást egy szülő? Így van, igen. Nos, Bekir bácsi, most Yamánon van a sor. Ne légy már nevetséges. Hogy érted ezt? Ó, te jó ég, nem járkálhatsz így egyedül, egyszer neked is kell feleség. Ez így igaz. Majd egyszer. Talál majd egy hozzá hasonlót. Majd akkor megházasodik. Ugye? A magány nem embernek való. Persze, hogy nem. A nap legfrissebb híreivel jön Tények.